Sziasztok! Itt vagyunk a Magenta 2012-es tavasz-nyár kampányfotózásán. Gyertek, megmutatom a részleteket. Hello, Fanni vagyok, itt vagyunk a Magenta fotózáson, néhány ruhán már túl vagyunk, még hátra van pár, remélem ti is ennyire élvezitek, mint én. Most végeztünk a magentás fotózással, képek nagyon jók lettek, reméljük, hogy nektek is fog tetszeni. Sziasztok!